Kőműves, szobafestő és kertész. Ezek azok a szakmák, melyeket középfokon sajátíthatnak el az Oroszlány határában fekvő Nyíresdőlő hátrányos helyzetű családapái és családanyái. Serényen jegyzetelnek és tanulnak az asszonyok, az ültetvény példás, a férfiak pedig kőműves munkákat végeznek, és sajátítják el a szakma csínyát, bínyát. 37 éves vagyok, és elmondhatom azt, hogy 37 éves, hogy újra bejöttem a padba. Tudok tanúsítványt szerezni erről, és szerintem jobban el tudok majd helyezkedni. Meg tudom mondani a fiamnak, hogy tessék fiam tanulni, mert én is 37 évesen szereztem meg ezt a tanúsítványt. Nem nagy papír, de megszereztem, és én legalább tudom ösztönözni, hogy tanulni. Amit én nem tudtam megtenni, hanem dolgoznom kellett, azt a fiamnak én meg szeretném mutatni, hogy lehet. A Nyíresdőlön, tehát Oroszlány azon városrészében, ahol szinte kivétel nélkül hátrányos helyzetűek élnek, nem egy családanya döntött amellett, hogy kertészkedni tanul a nyári hónapokban. A társaság alapvetően fogékony és nagyon igyekvő, ez a kert állapotán is egyértelműen lemérhető. A tudásra nagyon szomjaznak, a gyakorlati fogások érdeklik őket a leginkább. Legtöbbjük elkezdett otthon is kertet művelni, olyan is, aki azelőtt sosem foglalkozott hasonlóval. De illetők azt mondják, hogy van roma bűnözés. Van roma bűnözés, legyen roma bűnözés, azt mondják. Be tudják bizonyítani, akkor találjanak ilyeneket. És akkor nem lesz roma bűnözés, akkor nem fog a roma elmenni megéletésből lopni, hanem ide el fog jönni és tanulni fog. A hátrányos helyzetű oroszlányi polgártársak most azon dolgoznak, hogy egy közösségi központot hozzanak létre a Nyíresdőlön. Itt majd mosni, főzni is lehet, és friss paprikáért, paradicsomért sem kell majd a szomszédba menni. Közös cél ez mindenki számára, és ez így szép. Televízne vysielanie je súčasťou projektu pod názvom Informáciou cez hranicu v prihraničnom regióne Pons-Danubí Crossing Borders by Information in the Pons-Danubí Border Region, ktorý sa realizuje v rámci programu cezhraničnej spolupráce Maďarská republika, Slovenská republika. Az elkészült műsor az információval a határon át a Pons-Danubí régióban Crossing Borders by Information in the Pons-Danubí Border Region című projekt részeként a Magyarország-Szlovákia határon átnyúló együttműködési program támogatásában valósul meg.